Sziasztok, Geri vagyok! Ahogy ígértem, ez a videó most arról fog szólni, hogy kicsit kivesézzük, hogy mi is volt valójában ez a Yu-Gi-Oh! Hungry 7 Heritage, az elfeledett testvér. Srácok, rengeteg minden módosult ezzel az egész koncepcióval kapcsolatban, és a legrosszabb ebben az, hogy olyan dolgok miatt, amiről nem is tehetek. Most akkor elétek tárom a kulisszák titkait, meg tényleg így beszélek egy olyan dologról, ami soha el nem készült, pedig milyen epik is lett volna. Ez az egész egy összesűrített, kb. Szétdarabolt változata a Yu-Gi-Oh! Hungry 7, az Ismeretlen Alter Ego című filmnek. Ez egy olyan film lett volna, mint a Fekete Könnyek. Körülbelül a hossza, a játék ideje olyan 50 perc lett volna, vagy lehet, hogy már átlépte volna az 1 órát is. Rengeteg minden kiderült volna benne, és egy kicsit most erről fogok nektek beszélni, hogy hát ha érthetőbbé válik. Ez a film igazából ugye egy hasonló múlt történetet mutatott volna be, ugye, mint a Fekete Könnyek, csak hát éppen Espegónak a dimenziójában, ahol van ugye egy olyan Geri Alter Ego, akit eddig nem ismerhettünk, ugye Gradián. Ugye ebben a koncepcióban derül ki az, hogy a Anonymous maszkos csávó az valójában nem Gradián, hanem ugye neki Gradián bőrébe bújva kell Espegót szolgálnia, hogy nehogy lebukjanak, hogy a valódi Gradián az hova tűnt, meg hogy ne kérdőjelezze meg senki azt, hogy hova tűnt. Ez sokkal precízebben meg lett volna magyarázva, hogy miért ő lett Gradián, meg mi volt. Na és a legfontosabb, ami teljesen kimaradt sajnos az elfeledett testvérből, az az, hogy ki volt Daniel. Danielnek a teljes múlt történetét bemutatta volna, ugye őt ugyanaz a színész játszotta volna el, aki a Relatív háborúban meg a Végnapokban is volt. Na de igen, itt jött az közbe, hogy ez a srác kiutazott Németországba. Tehát teljes mértékben elvesztettem, mint színész. Sajnos ez azután történt meg, hogy ez a forgatókönyv már megíródott, meg már el is kezdtem csinálni az egészet, úgyhogy akkor jó, teljes mértékben írhattam ki sajnos, és akkor muszáj volt leszűkíteni olyan jelenetekre, ahol ugye maszkban van már. Az is meg lett volna magyarázva, hogy miért hordja ezt a maszkot. Lett volna ilyen nagyon epik kisgyerekkori szála, ahogy a szüleivel ugye balhézik, megmutatta volna pontosabban, hogyan lopta el ugye a TG Halbert Canyon, tehát ugye nagyon precízen meg volt ez szervezve, hogy neki el kellett azt lopnia, ugye Gradiánnak a papája az meghalt, és ugye Gradián örökölte volna a Halbert Canyon. Ugye még ellopták ezt a kártyát még azelőtt, hogy Gradián megkaphatta volna. És ez nagyon jól el volt tervezve, Daniel tisztában volt azzal is, hogy ugye aki ezt örökölte volna, annak kegyetlen ereje lett volna ettől, de ugye még nem tudhatta, hogy konkrétan tényleg Gradián lesz az. Úgyhogy így a Daniel részéről ennyi, a lényeg, hogy nagyon jól meg volt magyarázó, ugye az is kiderült, hogy ő embert ölt. Hát igen, lényegében ő ölte meg Gradiánnak a nagyapját, meg még voltak egyéb gyilkossági ügyei is, amit akkor szedett össze, amikor megpróbálták tőle elvenni a Halbert Canyont, mert ugye többen is hajtottak rá. Kicsit jobban belementünk volna Espegónak a múltjába is, nagyon durva. Ugye eredetileg ez az egész a Heritage előtt jött volna ki, tehát ez az egész film. Vagy legalábbis a Heritage-nek a közepén valahol, így a 4. rész után. Tehát én úgy terveztem ezt eredetileg, és így itt láthattuk volna Espegót úgy jelentősebben először. Na igen, és ugye itt még nagyon friss volt neki az emlék, ugye Listernek a razziája után, és itt ugye az valamennyire megpróbáltam megoldani, hogy így ismerkedik az invoked lapokkal, meg minden, tehát megpróbáltam így is azért beleszűkíteni a lényeget, de a filmben sokkal részletesebben benne lett volna az is, hogy hogyan üldözi ezt a dolgokat. Na és ami érdekes még, hogy ugye Vertias. Na, maga Vertias, az Espegónak a sógora, és hogy most már csak volt sógora, az eredeti koncepcióban abszolút nem lett volna benne. Na és itt jön képbe a másik elveszett színészünk, Cory. Hát igen, kedves Cory, tehát az igazság, hogy elköltözött, már nincs közel, és hiába szenvedem ki hetek árán, hogy jöjjön már valahogy forgatni, ki is fizetem az útját vagy valami, de
egyszerűen nem bírjuk normálisan megoldani. Annyira kicsúszok mindig az időből emiatt, hogy tényleg ilyenkor legszívesebben feladnám az egészet a picsába, mert ez a legidegesítőbb rész az egészben. Ez nem fog hiányozni, hogyha valaha tényleg végleg befejezem az egészet. Úgyhogy igen, Corynak az alter egója is felbukkant volna abban a dimenzióban, aki ugye szintén Gradiánnak a legjobb barátjaként szerepelt volna, ez lett volna Cordon. Tehát Gradián és Cordon együtt lógtak volna, alapból így kezdődött volna az egész, sportoltak volna, párbajozgattak volna, meg minden. Cordonnak egyébként egy ilyen level 1-es turbo fúzió paklia van, tehát ilyen nagyon érdekes kombókkal benne, ilyen kuribós, meg Skull Servantos, nem is tudom, nagyon érdekes ilyen level 1-es supportos fúziós pakli, és ő elég erős, ugye Cordon küzdött volna meg Espegóval először, mert tehát ott igazából Espegót próbálta elérni Gradián mindig, hogy segítsen már neki párbajozásban, mert egyszerűen nem megy neki, de Espegó mindig elutasította, meg mindig ignorálta Gradiánt, és ez nagyon rosszul esett Gradiánnak, mert ugye Gradián alapvetően egyke volt, Espegó pedig nemrég jött ugye a családhoz, és így lett neki mostoha testvére. Ez is kicsit jobban meg lett volna magyarázva, hogy hogyan került Espegó Gradiánnak az életébe. Na és ugye itt jött volna még nagyon epic szál, a végét azt átmódosítottam az egésznek, ugyanis az ismeretlen alter egónak a vége az kegyetlen tragédiával zárul. Egy baleset miatt elgázolják autóval konkrétan Danielt, és így szétszóródnak a lapjai. A baleset helyszínére ugye megérkezik Gradián, mert belebotlik, és valahogy ilyen furcsa késztetést, ilyen vibe-okat érez az egyik kártya iránt, ami úgy világít az úttesten. Oda megy, és ott van ez, ahol felveszi, és hirtelen suttogó hangok nyilalnak bele a fejébe, meg minden, és egyszerűen a tudatán kívül zsebre rakja, és elmegy. Itt eltelik 1 hónap, és beszélgetnek Cordonnal, hogy nem meri megidézni meg, hogy olyan lelkiismert furdalása van, meg minden. Ez alatt az 1 hónap alatt Daniel felépült a kórházba a baleset után, és ahogy felépül, egyszer csak belebotlik Cordonba és Gradiánba egy erdőszéli területen. Hogy nagyon epikusan, konkrétan egy fegyvert ráfog Gradiánra, hogy azonnal adja vissza neki azt a kártyát. Itt Cordon kiakad rá, meg minden, kicsit feleselgetnek, meg minden. Ugye egy konfliktus alakul ki közöttük, és hirtelen elsül a fegyver, és a következő kép már csak az lett volna, ahogy így szemből a vállát fogva Gradiánnak Cordon elé vetette magát, és Cordon meghal. Tehát Cordont hátulról teljes mértékben szíven találja a lövés. Ez egy nagyon drámai jelenet lett volna, hogy konkrétan Gradián kezébe összeesik Cordon, és ugye ott hal meg, Gradián itt teljesen megőrül, teljesen ki kell belőle minden, nagyon epic effektek is lettek volna ott, meg minden, és egy kényszerpárbajt indít Daniel ellen, aki így egy picit azért megijedt tőle, de ugye nem tudott volna mit csinálni, és akkor itt a vége ugye itt is szintén az lett volna, hogy Gradián ugye megidézi a TG Halbert kanyont, és ezáltal ugye ő szétfoszlik, és itt viszont utólag jön képbe Espegó, és már csak azt látja, hogy Gradián szertefoszlik, és rátámad Danielre, akit nagyon durván megver. Itt lett volna egy ilyen kis menő akciójelenet. A fegyverhez nyúl Daniel, néhány lövés elsül, amiket így, mivel fogja Espegó a kezét, így mindig elhárítja magáról, és egyszer csak így Daniel kiszabadul, ráfogja hátulról Espegóra a fegyvert, és megkérdezi, hogy mik az utolsó szavai. És Espegó valami olyat mondott volna, hogy hát elég idióta vagy nem tudom, tehát ilyen nagyon lebecsülő szöveget. Meghúzza a ravaszt, és kifagyott a tár. Hát Espegó tisztában volt azzal, hogy mennyi lövedék van a fegyverről, tehát tényleg annyira menő lett volna, bassza meg, úgy sajnálom ezt az eredeti koncepciót, és tényleg az egészet az utolsó pillanatban 1 hét alatt kellett összesűrítenem az elfeledett testvérbe. Egyébként, hogyha Gradiánnak nem lenne köze a Heritage-hez, akkor az egészet olyan szinten dobtam volna a kukába, mint a szar. Tehát tényleg én ezt nagyon durván feladtam volna így, mert nagyon sajnáltam, meg nagyon ideges voltam miatta.
De fontos szerepe van ennek a szálnak a Heritage-hez. Tudom, hogy nagyon sok kérdést hagyott maga mögött a elfeledett testvér, de ne aggódjatok, szerintem a 90%-ára fogtok választ találni a Heritage második évadában, de igyekszem azért a 100%-ra is. Hogyha esetleg ezzel a koncepcióval maradt még olyan kérdésetek, ami nem a történetet boncolgatja, akkor azt kommentben nyugodtan tegyétek fel, minden kommentre válaszolok, amire tudok, meg minden kommentet látok, amit nem tilt le a YouTube. Na de hát csak így el akartam nektek mondani, hogy ez lett volna ennek a kis projektnek az eredeti koncepciója, és most már értitek ti is, hogy miért lett olyan, amilyen, és hogy milyen epic lett volna, hogyha elkészült volna. De hát reménykedjünk benne, hogy a következő ilyen nagy tervem nem futcsol be ennyire, már nem állok hozzá annyira naívan. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, találkozunk legközelebb. Sziasztok!